Sziasztok! Ismét Nógrádban. Kék túra folytatódik, pecsételni már nem kell, ezt már tegnap előtt megtettem. És most a másik irányba fogok menni. Ugye Csóványos fele. És igen, ott írja is, hogy ott van egy új bélyegzőhely Csóványoson. Ugye az a legmagasabb pont, tehát itt majd lesz egy kaptató. Így kb. 10 km, így gyakorlatilag csak fölfele kell majd menni. Ugye, ez itt a környéken a legmagasabb pont, itt Csóványoson van. Utána viszont már főleg lejtmenet lesz. Csak hát ugye addig még azért le kell küzdeni 10 km-nyi emelkedőt. Aztán majd Kósbarlagig kéne eljutni a Kossuth utcai buszmegállóig. Ott kezdtem a múltkor, és hogyha ott befejezem, akkor ez a kör is megvan. És ez most a 17-es szakasz. Ugye pont Nógrádnál van a szakaszhatár, tehát hogyha sikerül most eljussak Kósbarlag Kossuth térig, akkor a 17-es szakasz kipipálva. És itt viszont majd a kereszteződésbe jobbra kell menni. Ugye, korábban itt egyenesen mentem tovább, most itt jobbra. Tehát itt Nógrádot és ennyire jönni a kék túra. Csak be kell jönni az állomásra bélyegezni. De itt ez minimális letérés. És akkor erre tovább. Kék túra folytatódik az erdő fele, és eléggé rozsdásan, de itt van az állomásnak a bejárati jelzője. És ilyen van szolgálat, ezt valószínűleg még használják is. Ugye már alakjelzőt sem nagyon látni, mert hát illetve fogynak folyamatosan, de újonnan ilyeneket már telepítenek. És hát erre tovább. És az első emelkedő. Itt van a vasút Diósjenő fele, meg a kilátás. És hát itt kell majd a hegyre már felmászni. Erre tovább. És ott a hegytetőn látszik Nógrád vára. Jelenleg úgy tudom, le van zárva. És majdan fel lesz újítva. Vagy lehet, hogy már vagy lehet, hogy már el is kezdték, felújítva még nincsen. Még zárva van, de nem látogatható. És hát nekünk meg erre kell tovább menni a kék jelzésen. Itt egy kápolna. És be az erdőbe. Itt a nagy emelkedő közben. Itt a kápolnánál meg lehet pihenni, ha valaki akar. Itt meg határozottan jobb idő van. Péntekhez képest azért már jobban 10 a nap. Most van legalább 33-34 fok. De itt az erdőben pont kellemes a hőmérséklet. És itt az út is egész jól kijárt. És itt még akkor emelkedő nincs is. Sőt, most pont egy lejtmenet jön. Csóványosig azért jelezte a durva szintemelkedést, úgyhogy lesz még bőven. Úgyhogy az lesz a melós feladat, felmászni a Csóványosra. Utána már mondhatni, csak levezetés az, hogy le kell jönni. Csak ennek a szakasznak az egyik nehézsége, hogy itt végig az erdőbe megy, egészen Kósbarlagig. Tehát így menet közben kiszállási lehetőség nem nagyon van már, mint olyan, ami ugye tömegközlekedéssel elérhető távolságban van. Tehát Csóványos is, onnan is kilométereket kell lefele gyalogolni Kósbarlagig. Igazából a Kisinóci turistaháza a következő olyan pont, ahol ki lehet szállni. Ahol még ugye elérhető távolságban van buszmegálló. Másik vége pedig ugye Nagymaros. Tehát a Kisinóci meg a Törökmezői turistaház között ugye szintén ugye van egy szakasz, mert a Törökmezői turistaháztól egy kilométer gyalogásra el lehet érni egy buszmegállót, úgy tudom, de utána már tényleg következő, az már tényleg Nagymaros. Na. Hát ennyi volt az erdei szakasz. És majd valószínűleg ezekre a hegyekre kell majd
egyszer valamikor fölmászni majd, hogyha folytatom a túrát, tényleg ott Becske fele. Ott a jelzés, igen, tehát jó fele megyek. A táj az szép, és itt aztán tényleg nem lehet eltévedni. És akkor az első tájékoztató tábla, Csóványos, az még 10,6 km. Mondjuk ezt a táblát talán érdemesebb lett volna megfordítani, mert most így ahhoz rendesen el lehessen olvasni, be kell mászni ide a gazba. Hát mindegy, a lényeget láttam. Erre kell tovább menni, és Csóványos fele. Aztán, hogy itt most be az erdőbe, vagy itt tovább itt a Szántóföld szélén, itt ebbe a mezőgazdasági úton, az más kérdés. Hát jelenleg itt vagyunk, Dig. Ott épül egy napelem, vagy egy napelempark, itt van a kék jelzés. Ja, itt pedig egy lezárt út, már épp akartam nézni, hogy esetleg erre kell menni, bár erre kell, na ja. Akkor most itt hogy van? Itt mutatja a kék jelzést, amarra. Mert valószínűleg régebben egyébként elment, de ez itt egy lezárt terület, úgyhogy szerintem mégis inkább itt a másik ösvényen kéne bemenni. Viszont itt meg nincs jelzés. Ja, de ott van, az. Jó. Igen, valószínűleg azért lett itt a másik útra terelve, mert itt magánterület van, és azt lezárták. De innen viszont már egyértelmű. És végre ismét erdőbe. Most amúgy örülök neki, mert eléggé tűzött a napot kint. Na. És akkor most... Ja, ott a kék jelzés. Tennél a sorompónál. Aha, és arra tovább. Még ott is gyalogosan ki lehet ezt kerülni. Ez valószínűleg csak azért van itt, hogy autóval ne tudjanak bejönni. Jó. Hát akkor tovább. Előjöttünk. Kék túra, viszont itt mutatja, itt van egy nyilas jelzés, tehát majd itt errefele kell tovább menni. Főleg, hogy ez a másik út le is van zárva. Már csak egy sorompó van. Ha biciklivel lehet arra menni, akkor gyalog is lehet. Akkor menjünk tovább. És eddig még nagyon durva emelkedő nem volt. Sőt, igazából még rejtmenet is volt, ami azért nem jó hír. Mert egyre közelebb kerülök Csóványoshoz. Tehát akkor egyre meredekebb lesz az, amikor rövidebb távon kell felmenni oda a csúcsra. És akkor itt volt egy sorompó, azon volt a kék jelzés, és egy nyilas tábla nem volt, viszont itt van egy jelzés, de valószínűleg erre kell tovább jönni, mert a másik irányban ugye mindenféle jelzések vannak, de kék a speciál nincs. Viszont itt se látok kék jelzést. Ja, de ott van egy, na végre. Néha azért vannak itt problémák a jelzéssel. Na, ott van a kék jelzés, akkor erre kell jönni. Ezt nézzétek. Aha, és itt van egy kanyar. Jobbra nyilas jelzés. Tehát akkor itt egy szűkebb ösvény, és errefele tovább.
Ez egy ilyen igazi erdei út. Megvan a jelzés, és egy ilyen kis szűk ösvényen kell itt tényleg a fák között menni. És nincsen ezért lágyszárú ajnövényzet se. Úgyhogy még a csalánt is megúsztam, megint. De hát szerintem olyan kék túra nincsen, ahol ne lenne csalán. Azért a kijelölt kék túra útvonalakat viszont úgy tudom, hogy azért rendszeresen járják. Hát ugye járják, az biztos, mert sokan kék túráznak. De hogy az MTS-től is szoktak jönni karban tartani, tehát hogyha nagyon elkezd durvulni a gaz, akkor csinálnak utat. Úgyhogy olyan nagy áthatolhatatlan dzsumbújra azért nem kell számítani, még nyáron se. Ennyivel másabb a elveszett vágányok bejárásánál. Na, az a betonkocka viszont, hogy ez a betonhasáb vajon mi célt szolgáltott. És merre kell menni? Közben nem figyeltem a jelzéseket. Hogy most erre, vagy itt valahol a vadcsapásba, de nem volt más jelzés. Meg itt még utat sem nagyon látok. Úgyhogy megpróbálom erre. Nem láttam utat arra befele. És akkor Soros-Erdély oldali tájékoztató. Hát vasútállomástól már 3,9 km-t jöttem, és még 8,1-re van Csóványos. És hát erre tovább ott a kék jelzés. Úgyhogy még szintén erdei szakasz. És erre tovább. Gyakorlatilag körülbelül a távnak az 1/5-e már megvan. Ez meg, jó sejtem, egy vaddisznódagonya. Aha, és ott tovább. Látom már a következő kék jelzést. De hát nem is nagyon lehet itt másfele menni. Itt vagyunk a Béla réten. 4,5 kilométerre Nógrádtól. És a kék túra egyenesen megy tovább, mint látjátok, hát még 7,3 Csóványos, azért Kósfalnak pedig még 6 órányira van, 18,5 kilométerre, úgyhogy ha van még bőven előttünk. És itt a kék túrának a külön jelzése. Azért sokat kell még menni Csóványosig is. Viszont itt van Királyrét, a közelebb, az már 2,6 km. Ami arról nevezetes, hogy Kismarostól odáig megy a kisvasút. Itt ezen az úton kell tovább menni. Úgyhogy van még bőven előttünk. Hajrá! Na, ez pedig valami kiszáradt patakmeder lehet. És itt kell átvenni. És ott a kék jelzés nyillal, hogy erre tovább. Igen. Hát igazából követni kell az ösvényt. Az pedig egyszerű. És ott a következője. És egyébként időközben már valószínűleg a 200. kilométert sikerült megtenni. Az előző kék túránál már közel jártam hozzá. Tényleg nagyon kevés hiányzott, úgyhogy szerintem már megvan. Ez meg körülbelül annyit jelent, hogy a teljes táv, hát egy szűk 1/5-e megvan. Még egy olyan 30-40 kilométer kell talán ahhoz, hogy az 1/5-e meg legyen. Na, egy emelkedős szakasznak a vége. Úton Csóványos fele még mindig. És most egy szűkebb ösvény jön.
És most megint lefele. És ilyen durva emelkedő továbbra se volt. Hát közben haladunk. Tájékoztató tábla se volt a legutóbbi óta. Viszont így, hogy még mindig van lejtmenet is. Ezért várható egy durva emelkedő, bár mondjuk 5 km körülbelül még a csóványos, tehát azt még lehet, hogy ilyen kisebb emelkedőkön teszi meg több kilométer hosszan, még az lenne a legjobb. Erre tovább. És még mindig lejtmenet. Azért itt már figyelek itt minden irányba, hogy nincs-e valahol egy elágazás a útvonalba. Na, itt kell tovább menni ezek szerint. Hát ezeken a köveken lehet átmenni. Jó, megvan. És ott egy tájékoztató tábla. Hát már egy ideje nem volt, úgyhogy már szinte hiányoltam. Főleg, hogy itt több út is van, ahogy látom. Van egy keresztes is. De a kék az jobbra megy. Azt már ide látom. És... nézd, menjünk tovább. És itt már jön az emelkedő. Na. Azt mondja, hogy 5,3 kilométerre van csóványos. Cseresznye és patak. És 6,7 kilométert jöttem a nógrádi vasútállomástól. Hát hiába fölfele a csóványosra. Viszont jól járható az út. Még azt megcsinálom. Előre tovább. Aha, na. Most mint egy kicsit szélesedne az út. És igen, Salykút Bérc oldala. És egy emelkedő vége, de még mindig van 4,5 kilométer. Na, ez egy durva emelkedő volt, és még nincs vége, csak kicsit szelídülni fog. Ez már egy meredekebb kaptató volt. Viszont itt van egy szusszanási idő. Aztán a kanyar után úgy látom megint emelkedni fog. De itt lesz egy pár méter pihenésre. Erre tovább. És jön a reuma kezelés. És persze, hogy a meredekebb emelkedős út a kék túra folytatása, mi más lenne. Úgyhogy pillanatnyi megpihenés, aztán irány tovább. Durva egy emelkedő. Mellettük van drótkerítés, és hát is még vége, de talán egy kicsit már szelídebb. Hát ez, igen, itt kilométereken át már durván fölfele. Ez igen. És nagyjából úgy tűnik, hogy itt van a durva emelkedő vége, Salykút Nyereg. Hát itt most 603 méter tengerszint feletti magasságon vagyunk. Hát azt nem néztem, hogy az előzőnél mennyi volt. De hát elég nagyot mondtam. Hát a Fultán keresztfele kell menni, és ugye csóványos még 3,3 kilométer. Hát aztán 4,6 volt az előző táblánál. És ott kezdődött a durva emelkedő. Na. Itt viszont ezen az ösvényen tovább.
És aztán utána ismét be az erdőbe. Azért látszik, hogy szokták ezt az utat járni. És nem lepődnék meg, ha ismét emelkedő jönne. Na. Akkor most egy kis lejtmenet. Hát sikerült felérni a hegy csúcsra. Reméljük úgy lesz. Na, hát itt ezen az ösvényen kell tovább menni. Benne az erdőbe. És van még körülbelül 3 kilométer Csóványosig. No, onnan viszont főleg lejtmenet lesz. A térkép szerint legalábbis. Innen simának tűnik. Még egy enyhe emelkedő leküzdve. És ami itt érdekes, hogy egy jelzés, de hogy most erre kell tovább menni, hogy, mert itt eléggé nagy a gaz, erre viszont itt a kitaposott ösvény. Vagy pedig erre. De akkor miért nincs itt jelzés? Ez megint nem túl egyértelmű. Ja, de ott van egy kék jelzés, jó, megvan. Okay. Akkor megvan. Erre kell jönni. Egyébként ez is emelkedő, de nagyon minimálisan. Ilyen nagyon enyhe emelkedő van itt. Hosszú bércoldal. És 9,5 kilométert jöttem már Nógrádtól. És még 2,5 kilométer Csóványos. Viszont Fultán keresztad viszont itt van. 100 méterre. Erre. Úgyhogy még emelkedni kell 689 méter után. Hát még 300 méter és már ott vagyok Kékestetőn. Nem gondoltam, hogy ennyit kell még fönnek menni. Na és akkor most merre? Egyenesen, vagy pedig követve a földesutat? Erre. Okay. És még mindig emelkedik. Nagyon magasra bírt nőni ez a Csóványos. És ott kell tovább menni. Tájékoztató tábla szintén van. Sőt, információs is, az a nagyobb fajta. Úgyhogy mindjárt nézem hát, hogy itt valami hasznosat. Foltán kereszt, és igen, 707 méter. Diósjenői vasútállomás fele is vezet út innen. Meg Királyrétre is. Hát innen már egy kicsit messzebb van. Hát srét. Sokfele lehet itt menni. Hát igen, a kék túra, csak hát ott leesett a tábla. Hát nekünk egyenesen kell menni. Arra fele. És nézzük, mit írnak a bölcsőiről. Na, Királyréti erdei vasútról rögtön van információ. Írnak a napelemes. Ez egy villanymotorkocsiról, amivel még soha nem sikerült utazni. Hát meg a helyi állatvilágról. És ami a lényeg,
Kék túra, valahol, igen, itt vagyunk most, és hát még ennyi a csóványos. És utána már itt lefele kell jönni egész Kósbarlagig. És ez a rész innestől meg már megvan, tehát még ennyi kell. Egy újabb emelkedő tetején. És erre tovább. Hát legalább már nem emelkedik. Már csak el kéne jutni csóványosra. Na, sőt, itt még lejt is, itt némileg. Aztán megint lesz egy kisebb emelkedő, ahogy látom. De hát ez már valószínűleg azokhoz képest, amiket eddig leküzdöttem, ma semmiség. Úgyhogy hajrá csak előre. Aztán remélhetőleg a csóványosnál azért olyan lesz a kilátás, amilyen megérte oda fölmászni. Na hát ezért már megérte följönni. Elég messzire el lehet innen látni. Ezt nézzétek. És itt már egy szélesebb erdei úton. Ez a táj viszont, na ez nagyon ott van a szelen. És itt olyan jó idő van még ebbe a dögmelegbe is. Úgyhogy valószínűleg hamarosan már itt lesz a csóványos is. Mert már régóta nem találkoztam tájékoztató táblával. Viszont elég hatalmas emelkedőket kellett legyűrni. Árvak úti rét, és 838 méter, valami 600-ról indultunk, amire emlékszem, és azért Nógrádtól sikerült már szépen haladni, és 600 méterre van már csak csúványos, és mi van még itt? A Nagy Hideghegy, azt hiszem ott is van egy pecsételőpont, az meg nem jó, de nem is tragikus távolságban van, szó szerint. Nagy Börzsönyi letérő, hát addig is el kell menni. Mert az még Kósbarlag előtt van. Hát akkor 600 méter. Aztán még vagy 10 kilométer, de az már lefele. Na, egy újabb, nagyobb emelkedő. De egyébként a kilátás az jó. És nem viszem el, de még mindig kell följebb menni. El se tudom képzelni még hova, de még mindig felfele. Azt nézzétek, ez ilyen. Ezt nem gondoltam volna, hogy még mindig van följebb. És egy újabb durvább emelkedő. És még nincs vége. Aha, tehát ez tényleg ilyen tévésopos, hogy és ez még nincs semmi. És akkor innen jöttünk fel, és 930 méterre van csóványos, de végre sikerült felérni a tájékoztatába, és van is itt egy kilátó, ami eredetileg ez egy, sőt, beépítették ezt a geodéziai tornyot, de föl is lehet menni, úgyhogy akkor majd fölmegyek kilátni, ha föl lehet. És ott a pecsételőpont is. És akkor itt vagyunk 938 méteren, és arra fele kell tovább menni, már lefele. Az a Kisinóci turista, az még 8,4 km, de lefele könnyebb lesz. Jó. Pecsételőpont is itt van, de én azt már pecsételtem, és igen, ez egy 1978-ban épült geodéziai mérőtorony. Felvileg föl lehet menni, úgyhogy mindjárt fel is megyek kilátni. Aha, és itt vannak a különböző tájékoztató táblák. Ennek igen, tehát itt írnak arra is ez az alappont hálózatokról, hogy országszerte rengeteg ilyen geodéziai mérőtornyot építettek. Ez
Ez szolgált arra, hogy ilyen távolságot, meg magasságot, negyedeket mérjenek, tehát fenn a talajból, amit lehetett tudni, hogy pontosan hány méter, az alapján be lehetett lőni minden tereptárgyat, hogy mennyi. Még valahogy így működtek, még a GPS előtti korszakban. 2 repülő objektum is van. Nem tudom, mennyi látszik belőle, mert pont oda süt a nap, de nézzétek, hogy ott van az a nagyobb, amelyik a csíkot húzza, meg az a kisebb, amelyik mindjárt leszáll. Igen, szóval. Aha, és itt van a geodéziai tananynak a leírása is. Mikor építették, hogy építették, és bizony, így belül építettek egy ilyen csiga lépcsőt, így már föl lehet menni. Mert eredetileg ilyen vaslétrák voltak, és némelyik már elég rossz állapotban van, mióta nem használják, és sokat le is zártak. De ezt felújították úgy, hogy ilyen csiga lépcsőn föl lehet menni, és így már sima. A Csóványosnál lévő geodéziai talany tetejéről a kilátás, ezt nézzétek. Ja, ezt megcsinálták kilátónak, mint ezt a védőtornyot. Na, itt vagyunk fönn a tetején. Nagyon messzire el lehet látni. És innen már tényleg csak lefele vezet az út. És ezt nézzétek. Na, majd arra fele kell tovább menni. Nézzétek, hogy lehet lefele menni. És meg vannak számozva a lépcsőfokok. Ezt eddig észre se vettem. 133 lépcsőfok van. Csak ez a cső volt, és már Az nem semmi. és ott volt az egy. És olyan magas volt a korlát. Akkor még megmutatom, hova lehet itt még innen eljutni. Piros úton el lehet menni egész Nagyoroszig. Diósenél a másik irányba 8 km, és Kemence. Tehát kisvasutazni is el lehet innen menni. Sőt, még hoppá, 3 hányás nyerge. Na, az egy érdekes hely lehet. Ide majd sok sör és pálinka után kell menni. És akkor a kék túra folytatódik erre. Lefele menet, hoppá, hát ez itt mi? Azt mondja, hogy Péke túráinak emlékére a természetbarátoknak. Hoppá. És akkor itt távolról a geotorony, ami kilátónak fel lett újítva. Ezt nézzétek! Volt jelzés, nincs jelzés. De ott van a kék, úgyhogy semmi probléma, jó fele megyünk. De mi ez a kő? Emelvény itt. Ezt megnézem közelebbről, hát ha kiderül belőle valami. Vilma pihenő. Vilma engedj be, és 1967-ben építették ide. Lefele a hegyről, nagy hideg hegy fele megyünk. És hát ilyen ösvény volt végig. Hát vagy túl sok érdekesség nincsen, most jönni fog egy enyhe emelkedő. De hát itt most ennyi a helyzet. Ilyen túl nagy emelkedők már nem lesznek, mert sikerült teljesen feljönni a hegy tetejére, ahonnan már csak lefele vezetett az út. Itt egy kilátó, gondolom én, hogy az. Hát itt kellett feljönni itt a kövekre. Erre vezetett az út. Meg is mutatom, itt van a kék jelzés. És egyébként van egy piros is. Pirosból rögtön 2 is. Hát innen viszont csak egyfele vezet az út. És itt is van egy emlékkő. Tóth Tamás emlékére 2006 Romhány. Egyébként kék túra az itt megy lent. Erről jöttem, igen, látjátok, ott van a jelzés, és itt ezen a Kavicsos úton tovább, de lefele. Így, hát igen, azért itt már gyalogosan is nehéz menni sok köveken. Ezt nézzétek, itt
Változott a táj. Erdei. Most itt egy erdei ösvénybe. Tovább, ami egy kicsit szélesebb, és nem kavicsos. De ott a kék jelzés, meg a két piros jelzés is. Az irány az tökéletes. És jön egy kis emelkedő, úgy látom. Egy emelkedő. És így tovább. Ott jelzi a kéket. Úgyhogy jó fele megyek. Következő nagy hideghegy lesz. De hogy mikor, azt még nem tudom. Nem volt tájékoztatótábla a csóványos óta. Megkopott jelzések, de az látszik, hogy a kék is ott van. Égéstetőn vagyunk. Sikerült 930 méterről leereszkedni 850-re, és csóványostól jönni 1,7-et. Hát nagy hideghegyig még van 1,2, és hát látjátok, még amarra ugye van egy pár. Nagy Börzsönyi letérő, és később van meg az etelpihenő is. És ott a jelzés. Hopp. Erre le. Erre le. Bizony, hogy erre le, ott van a másik jelzés is. Nagy hideghegy fele. Erről. Na szóval, és akkor errefele tovább. Hát lejtmenet, ez nem annyira megterhelő, mint fölfele menni. És már nincs 1 kilométer. Nagy hideghegyig, ott pedig úgy tudom, hogy ott is kell pecsételni. Aztán meg a Kisinóci turistaháznál kell még. De ott a kék jelzés. Úgyhogy csak előre. Szent István emlékére itt egy kereszt. Ott pedig egy tájékoztatótábla. Már úgyis hiányoltam. És akkor Rakodónál 779 méterig sikerült eljönni. És itt a Palócpiros, meg a Takottyásföld turista út. Nagy hideghegy pedig itt van a közelbe. Kósballag sincs messze. És itt már írja Nagymarost is. Hamuház, na az se rossz, mert az is a Kemencei Kisvasútnál van, tehát Királyrét, Hamuház között is van egy turista út. Lehet egyébként pont arra, ahol egykor a vasút is ment, mert már úgy tudom, össze volt kötve a két kisvasút a Börzsönyben, mert elég kiterjedt kisvasút hálózat volt, főleg igen, ott van a Hajagosi Kulcsos ház, na az is Hamuház meg Hajagos, bizony, ami ugye a Kemencei Kisvasútnál volt mind a kettő, és errefele kell tovább menni. És egykor még ment ezért tovább is a vágány, tehát az egész Börzsönybe hálózta a kisvasút. Egy emelkedő. Ez már a nagy hideghegy lesz. Hú, és elég meredek. Na és akkor ilyenkor most mi van? Ugye, itt a jelzés, tehát itt eddig jó fele jöttem, viszont itt sehol semmi. Nincs egy darab jelzés se. Aztán felérek itt, és van egy elágazás, és nem tudom, merre kéne tovább menni. Mert itt minden irányba
vezet út, csak nem tudom, hogy merre kéne tovább menni, mert sehol semmi. És erre sincs semmi. És irány szerint meg az lenne a helyes. És ilyenkor akkor mi van? Ezt nézzétek. Ez egy sífelvonó. De nem úgy néz ki, mint amelyik mostanában üzemelt volna. Kilátás viszont szép. És akkor most kéne egy térképet nézni, hogy merre tovább. Továbbra sincs egy darab jelzés erre. De térkép szerint meg arra kéne menni, sőt itt föl. De nézzétek meg, egy darab jelzés nincs. Pedig ott a kaptató elején piros is, meg kék is volt, tehát mind a kettő erre jön. Csak hát itt hogy? Meg merre? És hoppá, itt egy jelzés. De akkor eddig miért nem volt? Hoppá, itt egy kis vasúti betonaj. És egyébként erre kell tovább menni. Ott egy rádiótorony, de szerintem nagyjából az lesz a Nagyhideghegy. És akkor erről az úton érkezve, itt a pecsételőpont, Nagyhideghegy. És itt a többi tájékoztató tábla, Kisinócit turistaház, az már csak 1,5 óra. Kósbarlang pedig csak 8,2. Úgyhogy haladjunk. És akkor erre tovább, ott a kék jelzés, itt a sífelvonó. Hát ez se úgy néz ki, mint amit tegnap használtak, vagy legalábbis múlt télen. És akkor ezt az ösvényt kell követni. Hoppá, na jó. Jaj. És erre tovább. És a Nagyhideghegyi turistaház. Na most ott a jelzés. Most erre kell menni. Ott van a másik is, tehát akkor nem az ösvényen, hanem ezen az úton. Aha, meg is van nyilazva. Oké, hát akkor megyünk erre. Hát akkor itt lefele. Na, itt viszont jelzi, hogy erdei szakasz jön megint. És a Kisinóci turistaházat is jelzi, hogy arrafele. Kósbarlang templomnak előbb addig kell menni. Idő az még van bőven. Néhány csalán az nyilván van az út szélén, de hát oda se neki. Eddig is volt pár reumakezelés felvéve. Ismét. Kisinóci ház felé. Itt egy szélesebb erdei út, és jön egy emelkedő. De egyenesen tovább. Na, gácsnyeleg. Kék jelzés pedig arra, tovább egyenesen. És Kósbarlang még 7 km. Kisinóci ház pedig 4,9. És egy kisebb emelkedő. Továbbra is. De innen hamarosan már lejtmenet lesz. A turistaházig is, világtérkép szerint lefelé kell menni, meg Kósbarlang fele is. És egy lejtmenet továbbra is. Itt sima a telep. És akkor az etelpihenő. Ahogy látjátok, Csóványostól is jöttünk már 5,5 kilométert. Turistaház az még 3,2 kilométer.
Kóspalag templom, meg 5,3. És errefele tovább. Csak és lejtmenet. De hát innen már azért jobban lehet haladni. És a turistaháztól már tényleg csak egy pár kilométer lesz Kóspalag. És pont 2 óra van még a buszig, hogyha jól sejtem. Úgyhogy az laza. Ha nem jön közbe semmi, akkor az simán megvan. Hát erre tovább lefele. De hát eddig semmi érdemleges nem történt, hát most ennyi. Egy ilyen úton kell lefele lépkedni. Hát egy hosszabb lejtmenet volt, és innen viszont elágazás van. Bár ez a jobban járható út, úgyhogy nem bánom. Erre tovább. Szűkebb ösvény, csalán? Nem, de csalán. Hát, akkor reumakezelés lesz megint. És akkor innen érkeztem, és itt van egy jelzés, hát éppen észrevehető. De itt is könnyű letérni a helyes útról, hogyha nem figyel az ember. Meg egy fatörzs az út közepén, vagy hát ilyen vastagabb faág. Hú, majdnem zanyálás lett belőle. Úgyhogy ezt most hibának azért nem mondanám, mert mégis ki van táblázva. De könnyű benézni. Meg hogyha egy kicsit jobban benővi ott a gaz, akkor esetleg már nem is látszik. De hát végül is ott van, szóval jelölve van, hogy erre kell jönni. Igazából nem nagy hiba az. Hamarosan a turistaháznál. Itt már egy szélesebb úton, bevágásba. Közel kéne már lenni a térkép szerint is, de tájékoztató tábla már kilométerek óta nem volt. És még ott meg kéne találni a pecsételőhelyet is. Ezen a szakaszon az utolsó pecsét, amit be kell gyűjteni. És ott a kék jelzés. Jó, hát ezen a kis pocsolyán kell átmenni. És ott egy tábla. Na. Kóspalag 3 kilométer. Turistaházat nem írja, de ez a Kisinóci rét. Kisírtáspusta. Nagy Börzsöny, nagy Börzsöny. Ó, 200 méter akkor ezek szerint. De arra vezet a kék is, és hát a pecsétet valahol be kell gyűjteni. Úgyhogy irány a turistaház fele. És akkor a tájékoztató tábla szerint majd erre kell tovább menni, viszont pecsételő helyet, vagy pecsétet valahol meg itt kéne begyűjteni. Szerintem itt a turistaháznál. Úgyhogy mindjárt szétnézek, mert nem jelöli sehol, hogy hol a pecsételő. Ja, de ott megvan a villanypóznál, már látom. És akkor Kisinóci turistaház, és itt befele tovább. 2,5 kilométer Kóspalag. Benn az erdőbe. Ez majd laza levezető lesz. Remélhetőleg. Na, erdei út Kóspalag fele. Kisinóci turistaháztól. Na hát ez már remélhetőleg tényleg csak a levezető. Igazából síkvidék, nem is nehezen járható. És valószínűleg nem is tart sokáig.
Hát haladunk, haladunk. Ott a kék jelzés, meg a sárga. Úgyhogy teljesen jó helyen. És olyan 21 kilométert sikerült jönni a nógrádi vasútállomástól. Úgyhogy mondhatni hamarosan a célegyenesbe. Na, ennyi. Hát gondolom, hogy erre más út nem volt. Bár jelzés se. Lóhegyi patak. És hát sajnos igen, itt fölfele kell menni. Nem is keveset. Ott a jelzés is. Igen, a kék az arra megy. Na, az emelkedő vége. És arra fele tovább. Azért volt itt még egy durva emelkedő. Itt már nem számítottam rá. Hát de még több nem lesz. De még van 50 perc a buszig, úgyhogy ez még meg lehet. 1,6 km addig, tehát meg kéne, hogy legyen. Hát, tovább lefele. Lassan már föl kéne tűnnie Kósbarlagnak. Ja, a Törökmező túlistál is, ami 10 km körül van. És a legutolsó tájékoztató tábla szerint már csak 9, tehát azért jöttem már, vagy 1,5 kilométert biztos. De haladunk. És Kósbarlagnak a főutcáján is végig megy. Itt a kék jelzés, és ott a focipályánál, hogy azt hiszem az van ott, az. Szóval a Kósbarlagnak a másik oldalán megy be az erdőbe ismét. És ahhoz képest már vagy 2 kilométerre jövök az erdőbe. De hát végül is jól járható, sima út van, és nem emelkedő, úgyhogy ezzel ki tudok békülni. Egyik útnak a vége, és itt kanyar, ott a jelzés, irány erre. Szerintem most sikerült a falu fele fordulni. Na, és itt egyszerre 3 kereszt is van. Jézus az Inyri feliratún van. De hát Szent Háromság tisztelt tudunk. És ott a jelzés, hogy errefele kell tovább menni. Azért még a panorámát megmutatom mindent fentről. És itt látszik a falu is már a háttérbe. Csak nem egy képzuglóról. De 14-es. Hát, ezen a meredek úton kell lefele menni. És immár Kósbarlag belterületén sikerült elérni egy szilárd utat. Kálvária utca. Hát innen aztán már tényleg sétagalop. És akkor Kósbarlag City. Törökmező 6,8 km. Hát addig most már nem kell elmenni szerencsére, mert következő buszmegállóig be van, a buszmegállótól be van járva, úgyhogy addig elmegyek és megvárom a buszt. És hát ugye akkor itt erre tovább. Ott a jelzés. Látjátok, ilyenkor már csak Kismaros fele van busz. De az hamarosan itt van. És akkor Kósbarlag, Kossuth utca busz megálló. Innen puskázok a tábláról. Körülbelül 10 perc múlva fog jönni a busz, az bevisz Kismarosra, aztán onnan már van vonat is irány haza. Hát 26 km volt ez így egybe. Annyit mért kiosztva. Elég tempós menet volt, de megvan, úgyhogy a 17-es szakasz a Kék túrából most már szintén ki lehet pipálni.
Igazából, hogyha sikerülne Szárdiget, Várgesztes, meg Péliföldkelen Szárdigetet végig járni, akkor már lenne egy összefüggő vonal. Oszta! Micsoda veterán autó ment ott el, kár, hogy nem láttátok. Akkor 10-től 17-ig már meg lenne az összes. Vagyis hát 11-től 17-ig már a 10-es az még nem, mert az még Szárligettől nem is tudom meddig tart, de tovább, mint Várgesztes. Katalin pusztától pedig Veske fele lehetett még elmenni, és akkor ugye Cserhátsodányig lett meg egyszer, az egy szervezett túra volt. Hát majd egyszer meglátjuk. Lehet, hogy lesz majd egy összefüggő vonal ezen a környéken. Minden esetre ez a videó most ennyi volt, mert megvárom még a busz, aztán az a irány. A támogatási lehetőségek ott vannak a leírásban, megtaláljátok. Egyébként meg legyetek jók, és találkozunk a következő videóban, ami még nem tudom mikor lesz, jövő héten, nem sok idő. Szóval egy biztos eseményt azt tudok mondani, pénteken estefele lesz a 74 átról én egy búcsúztató, ami az utolsó üzemnapján, azt ugye tudjátok gondolom, hogy a 74-en meg fog szűnni jövő héten pénteken este, és szombattól a 81-es trollibusz jár az új útvonalán, ami ugye részben a 74 át trollibusz nyomvonala is, tehát ezért a 74 át trollibusz az megszűnik, és a Miskolci utcán közlekedő 81-es trolli fogja majd a 74 át forgalmát is átvenni. 81-es trollin is fogok utazni, azt nem ígérem meg, hogy első utas leszek, hogy olyankorán fel tudok majd kelni, hogy első utasként ott legyek, azt meghagyom Rikálinak, de elképzelhető, hogy sikerül, és akkor ott leszek. Úgyhogy sziasztok, majd közelebb találkozunk. Kék túra is lesz majd valamikor, lehet, hogy már jövő héten. Sziasztok!